mindenkit ezen a kis videón, a Premier pláne nézőit. A mai napon a Békés Csabai Szakgimnáziumnak fogjuk bemutatni a gólya napját, úgyhogy kezdjük a napot. És a 12. évfolyam két szervezője, Várdai Krisztina és Kovács Csenge. Mi várható, Krisztina, mai napon? Hát a mai napon tartjuk meg az évben a 9. osztály gólya napját, úgyhogy nagyon jó lesz, várható itt minden egyéb más és jó, úgyhogy készüljenek fel nagyon. Úgyhogy... És milyen játékok lesznek? Hát lesz itt nekünk csoportos feladatok, rajzolni kell, akkor zenekomponálás, lesz nekünk torna, kis reggaetonát mozgassuk a kis testüket, meg hát azért meg kell velük iratni ezt a gólyamért is. Köszönjük, Csenge! Na hát akkor vidám napnak nézzünk elébe. Ez így van, ez így van. És a folyosón itt vannak a gólyák. Jó reggelt! Hát sziasztok, kedves gólyák! Hát milyen nap van ma? Gólyanap. Gólyanap. És hogy vagytok? Jól vagyok. Izgultok? Nagyon kicsit. Nem szabad. Játékos, vidám, vetélkedők. Ez lesz a mai napnak a történése. Érezzétek magatokat nagyon jól. Köszönjük. A felkészülés az első feladathoz. Itt már megvannak a macska jelmezek. Macskasmink. Gólyatesi. Na, nyomjuk, akkor lesz a kis reggeli tornán, kicsit fölébredjetek és kicsit bemelegítsünk a nap hátralévő részére. Úgy fogjuk kezdeni. Nyomod a muzsákat? Úgy. Szerencsések! Ezt a dal nagyon sok szeretettel küldeni a vállalkozó testvérek! De szóval! A 40. születésnapjára! És elsősorban a testvérei, a Tibi és a Luci! És a sorgolázadók, a Komály, a Friti, a barátja a Zsolti! És kíván neked a családod! Mások egészséget, boldogságot! Előre vagy arra? A boldogságomat én megtalálom, a nyílóból, a nagy szalonomból, az új Porsét kihozom. Fut az osztály! Fuss, Kornél, fuss! Megindult a premier, menjünk erről. Vettem a piacon egy szállkosarat, pedig még csak után sem volt. Ne ugasson vissza nekem! Hozni kell várni, hiába de nem jössz el. Álmodozni kell várni, hiába de nem jössz el. Bocsánat, kicsit hosszú az eleje. Kedvesem, álmodozni te jár várni, hiába de nem jössz el. Álmodozni te jár várni. Induljon már be ez a szó. Hiába de nem jössz el. A rajz és festő feladat, a 9. évfolyam alkotása. Oda való hozzátok. Ne borítsátok ki, légy szíves a vizet, jó? Nem biztos, hogy fognak a filcek, azzal dolgozzatok, amitek van, jó? Ja, meg szólok, van itt egy póló is. Ezt is akkor... 4? Jó. Akkor első kérdésem hozzám. Hogy? Hányan vagyunk összesen az iskolában? 30-an. Úgy, örülök. Zsartotolás rendben. Szívták.
Oké, nagyon jó volt. A mostani feladat ugye az volt, hogy komponálniuk kellett egy pár soros zenécskét, amit ők csináltak, ők zenésítettek meg, úgyhogy hát halljuk! Délórány, de megyek. Lehet! Ennyit akarok tudni. 5 mondat. Mert rockstar leszek. Igen. Mert én vagyok Mr. Gilbert. Igen. Utánozhatatlan. Igen. És a legjobb hangú. Még egy. Mondom. Mr. Még. Gilbert. Oké, Ennyi. jó, köszönöm. You are number one. Következő. Ádám. Oké, Lili. következő. Gyere. Én szerintem azért lennék a legjobb gólya, mert szorgalmas vagyok, Igen. szépen éneklek, Igen. szép vagyok, Igen. és ennyi. Jó. És a legdrágább mosolyod neked van. Köszönjük szépen. Ja. Na, Szóval. mondjuk gólyaként, hogy megígérjük, hogy gólyaként, is, mindig képviselni fogjuk a premiért. Ámen. Egészségetekre. Isten, Isten! Isten, gyerünk, mindenki Szofi is! Gyorsan! Ez finom volt. Igen, és akkor összeült a tanácskozó elnökség. Igen, és akkor a végeredményt most nem mondjátok el. Nehéz volt dönteni? Igen, hát őszinte leszek, szerintem nem volt nehéz dönteni, mert volt egy személy, aki nagyon kiemelkedő volt. De a többen többiek. voltak, akik Igen. jó. Nagyon ügyesek voltak, de volt egy személy, aki kiemelkedő volt a többiek közül, és azért fogja ezt ő megkapni, mert ő volt a legkreatívabb, ő vette ki a legtöbb mindenből a részét, meg tényleg fordított rá energiát, hogy ő legyen a Igen, meg legjobb tényleg belé mindent gólya. megcsinált, bármilyen hülyeséget kitaláltunk, mindenben Így benne van, van. mindent megcsinált, úgyhogy Szuper. nagyon. Pedig a gólyanapnak az eredmény hirdetését láthatjuk. Na hát, mindenkinek szeretném megköszönni ezt a mai napot. Csodásan vittétek végig. Nagyon büszke vagyok mindannyiótokra, hogy itt voltatok és részt vettetek. Juhú! Szerintem itt az ideje kihirdetni, hogy a mai gólyanap legvérbelibb gólyája Gyulai Kata! Nagy tapsot! Fogad tőlünk sok szeretettel ezt a kis oklevelet, nem nagy dolog, de nagyon ügyes voltál és gratulálunk. És a beszéded az... Így van. Le a kalappal. És további szép napot mindenkinek. Puszi gólyák! Puszi! Ügyesek voltatok. El kell érni a